Magyar Péter az elmúlt néhány év alatt nem véletlenül lett Magyarország egyik legnépszerűbb politikusa és közéleti alakja. Mondhatnánk úgy is, hogy szinte ő folyt a csapból, még annak ellenére is, hogy rengeteg olyan információ keringett róla a médiában, ami nem igazán állta meg a helyét. Ebben a videóban most róla hoztam néhány érdekességet, amit nem biztos, hogy tudtatok róla. Tartsatok velem! A hősök és varázslók világa. Magyar Pétert nagyon sokan követik a közösségi média felületein. Sokunknak feldobja őt a Facebook, mint lehetséges ismerőst, azonban ami a legdurvább, hogy még azt is megmutatja a nyilvános profiljáról, hogy éppenséggel miket szeret és milyen csoportban van jelen. Amin nekem megakadt a szemem, hogy csak úgy, mint én, ő is nagyon szereti a Heroes of Might and Magic 3 játékot, ami egy körökre osztott stratégiai videójáték, amiben egy fantasy világban kell várakat fejleszgetni, bányákat foglalni, és mitikus lényeket toborozni, hogy aztán csatákban legyőzhessük ellenfeleinket. A játék 1999-ben jelent meg a FreeDO forgalmazásában, és az akkori magyar számítógépezős fiatalok körében ez volt az egyik legnépszerűbb játék. A Heroes 3-nak a mai napig van egy elég erős kedvelői csoportja, ahol egy időben az volt a divat, hogy a játékosok fotókat osztottak meg arról, hogy épp milyen gépen játsszák a játékot, és mellette milyen ételt és italt készítenek be maguknak a kalandra. Volt ott a pattintott sörtől a svéd asztalig szinte minden. Ami érdekes, hogy a magyar gamer közösségek ezt még csak most kezdik felfedezni, minden esetre ha tippelni kellene, akkor Magyar Péter valószínűleg a Necromantavár játékosa lehet, mert konkrétan fogta az egész magyar népet és egy revive spellt rányomott az országgyűlési választásokon. Folyó. A közhiedelemmel ellentétben Magyar Péter nem alapított pártot a politikai karriere megkezdéséhez. A Tisztelet és Szabadság pártot, vagyis a Tisza pártot Szabó Attila, Deák Boldizsár és Somodi Erzsébet alapította 2020-ban Egerben. Míg Szabó Attila egykori fideszes önkormányzati képviselőként döntött a változáson, addig Deák és Somodi a Smuk Andor féle szociáldemokraták magyar polgári pártjának voltak korábban a tagjai. 2021-ben szerveztek először országjárást mindössze egy autóval, majd a 2022-es országgyűlési választáson is terveztek indulni, azonban letettek erről a tervükről. Mivel a Fidesz közeli média lehozta, hogy Deák Boldizsárnak ügynök múltja van a Kádár rendszerből, Magyar Péter pártba lépését követően elhagyta a politikai közösséget, hogy ne akadályozza a munkát. Magyar Péter mindössze egy mozgalmat alapított még a párthoz csatlakozása előtt, ez a Talpra Magyarok közössége, amit a demokratikus értékek és szabadságjogok védelme miatt hozott létre. Ez az új típusú mozgalmi szerveződés, ami az ő esetében megfigyelhető, francia mintát követ. Emmanuel Macron francia elnök hasonlóképp egy frissen alapított politikai mozgalom kialakításával tört előre a francia elnökválasztáson 2016-ban. Úttörő. Magyar Péter személye a magyar politika történetében úttörőnek számít, vagyis mondhatjuk, hogy egészen sok mindenben ő az első, aki magyar közéleti farvízen megtette azt, amit eddig korábban csak más nyugati országokban tudtak meglépni. Karrierjének korábbi szakaszában elsősorban jogászként és állami intézményekhez kötődő szakemberként volt ismert. Számos sajtóorgánum szerint különböző állami tulajdonú cégeknél és háttérintézményeknél dolgozott, ami betekintést adott számára a közigazgatás és az állami működés gyakorlati világába. Ez a tapasztalat később politikai megszólalásaiban is visszaköszön. Kritikái gyakran nem általánosak, hanem belső működési logikákra utalnak, ami hozzájárul ahhoz, hogy hitelesebbnek hatnak bizonyos választói csoportok szemében. A nyilvánosság előtt való megjelenése 2024-ben rendkívül gyors és intenzív volt. Néhány hét alatt országosan ismert politikai szereplővé vált, ami történeti összehasonlításban is ritka. A rendszerváltás utáni időszakban kevés olyan példa van, amikor valaki ennyire rövid idő alatt ekkora figyelmet és támogatást szerzett volna. Ebben kulcs szerepet játszott a közösségi média. Magyar Péter kommunikációjának jelentős része Facebookon és élő videókban zajlott, ahol közvetlenül szólt a követőihez. Ez a stílus eltér a hagyományos erősen kontrollált politikai kommunikációtól, és inkább egy influencer politikus modellhez közelít,
amely Nyugat-Európában és az Egyesült Államokban már elterjedtebb. Politikai identitásának egyik legérdekesebb eleme az úgynevezett kívülálló narratíva. Annak ellenére, hogy korábban a rendszer része volt, kommunikációjában következetesen kívülállóként jelenik meg, aki a NER-en belülről látja a problémákat, de már nem része annak. Ez a kettősség politikai szempontból kifejezetten hatékony stratégia, mert egyszerre kínál szakértelmet és lázadó attitűdöt. Személyes életének nyilvánosságra kerülése szintén hozzájárult politikai ismertségéhez. Volt házastársa, Varga Judit, korábbi igazságügyi miniszter, ami önmagában is ritka helyzetet teremtett. Egy politikai konfliktus részben magánéleti dimenzióból vált országos üggyé. Ez a fajta privátból közéleti átmenet a magyar politikában kevésbé volt jellemző korábban, és jelentősen növelte a média érdeklődést. Magyar Péter nem csupán egy új politikus, hanem egy olyan jelenség, amely több trend meccéspontjában áll. A közösségi média által hajtott politikai kommunikáció, az elitből érkező rendszerkritika, valamint a gyors, személyalapú pártépítés kombinációját képviseli. Ezért politikatörténeti szempontból nem csak a konkrét pályája, hanem az a mód is figyelemre méltó, ahogyan rövid idő alatt képes volt új típusú politikai jelenlétet kialakítani Magyarországon. A magyar politikában egyedülálló módon a Tisza párttal példátlan gyors és magas felemelkedés produkált 3 hónap szervezést követően a 2024-es európai parlamenti választáson, ahol gyakorlatilag országos szervezet nélkül nyílt pályázat útján beválogatott jelöltekkel Magyar Péter a társaival bejutott az Európai Parlamentbe. A 2026-os országgyűlési választáson 2/3 többséget szerzett, ráadásul ez volt a rendszerváltás utáni első olyan választás, ahol a részvételi arány eddig a legmagasabb volt. Az erős kötelék. Magyar Péternek nem csak az eddigi életpályája érdekes, hanem a családfája is. Anyai ágon 2 ismert rokona is van. Anyai nagyanyjának, Mádl Teréznek a testvére Mádl Ferenc, aki a 3. Magyar Köztársaság második köztársasági elnöke volt 2000 és 2005 között. Magyar Péter anyai nagyapja Erős Pál volt, aki 1979-től a legfelsőbb bíróság bírája volt, majd 1981-től a Magyar Televízió Jogi Esetek című műsorának jogi szakértője volt 12 éven át. Népszerű televíziós személyiségként tréfásan olykor Jogerős Pálnak is becézték őt az emberek. A 2006-os őszi rendőri brutalitás áldozatai részére létrehozta a Ne féljetek alapítványt, amihez csatlakozott ügyvédjelöltként Magyar Péter is, az alapítvány kuratóriumi tagja, valamint a titkára volt. Innen is eredhet a Tisza párt későbbi jelmondata, amivel párhuzamba állította a Gyurcsány kormány 2006-os túlkapását a tüntetőkkel, a Fidesz propagandájával és válogatott módszereivel az emberek véleményének megmásítására, letörésére. A szolgálat. Magyar Péter a 2026-os országgyűlési választás eredményét megismerve mondta el a párt elnökeként az első hosszabb hangvételű beszédét, amiben világosan kitért arra, hogy ő a magyar népet fogja szolgálni, amíg a nép azt hasznosnak találja. Ez egy utalás volt Antall József miniszterelnök gondolatmenetére, amit az 1990. októberi taxis blokkádot követően is kijelentett a híres pizsamás interjúban, mégpedig azt, hogy ő miniszterelnökként nem irányít, nem vezet, hanem szolgál, amíg az hasznos. Ez burkoltan egy utalás volt arra, hogy Magyar Péter a 2026-os választási győzelmet egy új rendszerváltásként tünteti fel, valamint azt is, hogy a feladata kormányfőként hasonlóan kemény és hálátlan, mint amilyen Antall Józsefnek volt, ugyanis az ő kormányzata alatt mutatkoztak meg hazánk gazdasági és infrastrukturális hiányosságai, amiket a lakosságtól az előző rezsim igyekezett eltitkolni. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!